Sziasztok, Ádám vagyok, ez pedig a Tajgetos Show. Parantengeden degeden pam, pii. Ma a komment kultúráról szeretnék néhány keresetlen szót szólni. Én magam iszonyatosan élvezem a kommenteknek az olvasását, el tudok bennük merülni. Egyszerűen az emberi kommunikációnak egy olyan bugyrát nyitja meg az egész kommentelési szisztéma, abszolút egy új korszakot nyit az emberi kommunikáció történelmében. Lett ez az anonimitás, hogy ugye nem kell felvállalnunk a nevünket, tehát hogy bármilyen fantázia név alatt tudunk kommentelni, mindenfajta átgondolás nélkül tudunk kattintani, és már is bent van abban a térben, ahonnan ugye már nem nagyon lehet kiszedni. Eddig nem volt erre táptalaj, szóval eddig nem nyújtott semmi ekkora terepet ennek a dolognak. Például vagyunk egy ilyen idegállapotban, éppen nem úgy sült el a napunk, ahogy el akartunk, valamitől meg akarunk szabadulni, és akkor rögtön mehetünk kommentelni, meg tudunk bántani egy másik embert, mindenféle károkat tudunk okozni, és itt tulajdonképpen el tudjuk érni, hogy végülis ne épüljön az a közösség, amire ez az egész ki lett találva, hanem ezek a szakadékok szépen lassan tovább mélyüljenek ember és ember között. Képzeljünk el egy ilyen szituációt, lehet olvasni egy ilyen dolgot mondjuk gyakori kérdéseken vagy egy bármilyen szakfórumon. Valaki felírta, hogy lehet visszaállítani az iPhone-omon a magyar nyelvet, mert kínaira állítódott. Ezt így olvassuk, látjuk. Miket tudunk erre válaszolni? Lehet ugye emberbarátian, empatikusan és segítőkészen kommentelni és leírni tulajdonképpen viszonylag tömören, hogy hol is tudja elérni a kívánt hatást. De ezt most tegyük félre, tehát hogy ezzel most a szemléltetés miatt ne foglalkozunk, hanem foglalkozunk inkább a kártékony, kifejezetten semmire kellő fajta kommenteléssel. Az első, hogy alapban benne vagyunk valami ilyen fura idegállapotban, valami a napunk miatt, de azért nem akarunk olyan sok időt erre rászánni, odaírhatjuk, hogy sehogy. Haszontalan, bántó, semmit nem lehet vele kezdeni, kiváló komment. Második, ha egy kicsit több időt szánunk már rá, beleköthetünk mondjuk a kommentelőnek a személyébe, és meg beleköthetünk ugye abba, amit írt. iPhone-os vagy mi, megvenni sikerült, de agyat azt már nem csomagoltak hozzá. Például ez tök jó, mert a márkát is egy kicsit kiszemeltük, az embert is egy kicsit bántottuk, levontunk egy ilyen furcsa hamis következtetést, hogy egy iPhone-os az egy milyen fajta ember. Általánosítottunk is, specifikusan is bántottunk, egy kétirányú törrel úgy bevittük a kívánt szúrásokat. Következő, hogy humoros embernek tartjuk magunkat, lehet például ilyet írni, hogy hú, az iPhone-od elkapta a koronavírust, fuss! És akkor lehet egy ilyen ízetlen viccel elütni az egészet, mert tulajdonképpen továbbra se segítettünk, de valamiféle humorizálással mégis tudatára adtunk a közösségnek, hogy nekünk milyen vicces gondolatunk támadt erről a dologról. És ha sikerül ezt így elburjánoztatni, tehát sikerül egy olyan lavinát elindítani, amiben tényleg teljesen komolyan vehetetlenítettük az alapkiírást, és írunk ilyeneket, hogy töltsd le a Duolingot, tanulj meg kínaiul, vagy konkrét kínai jeleket bekommentelünk. A segítségnyújtásnak a lehetőségét is besóztuk egy ilyen vicc showval, és tulajdonképpen berekeztettük ezt a komment folyamat, és ez az ember soha nem fogja tulajdonképpen megtudni, hogy tudja visszaállítani a telefonját. A mindennapjainkban annyi ilyen megfoghatatlan, furcsa frusztrációval találkozunk, amiket egyszerűen nem tudunk hova tenni, nem tudjuk kiélni, és általában nem is azzal van problémánk, amiről éppen kommentelünk, hanem mindenféle mással, apánkkal, anyánkkal, főnökünkkel, legdrágult a bérelet, nem kaptam kenyeret, elvitte előlem a bácsi, galambok mindenhol, geopolitikai helyzet általában, hogy most hogy lesz ez az egész világ, cukorbeteg lettem egyik pillanatról a másikra, fáj a lábam, ráesett a hűtő, és akkor ezek így jönnek, és az ember így roskadozik alatt, és próbálja így levenni magáról ezeket a terheteket, és akkor néha most megszabadulok egy ilyentől. Ping, és el is küldöm, és
megszabadultam. Valami ilyen helyzetben vagyok, rossz napomban, le vagyok hangolódva, akkor így próbálom, hogy ne hozzam magam olyan helyzetbe, amiben arctalanul tudok kommentelni, mert tudom, hogy én magam is bele fogok csúszni abba, és valami borzalmas roncsolást, hogy megsértem a másikat, és én alapvetően ezt nem akarom. De én is csinálom, mindenki csinálja, és ha ilyet látunk, hogy ilyen történik velünk, ránk kommentelnek valami sértőt, valami méltatlan dolgot, kicsit nézzük itt távolabbról, tehát legyen az, hogy vajon mi történhetett vele aznap, ami belesodorta őt ebbe a kommentbe. Én ezzel szoktam gondolkodni, és akkor ezen való fantáziálásomban így tulajdonképpen meg is nyugodok. Puff. Ádám vagyok, ez volt a Tajgetos Show, ma a kommentelést dobtuk le a Tajgetoszról. Jövő héten is valami érdekes, minket furcsán reszelgető tárgyat fogunk ledobni a mélységbe. Iratkozzatok fel mindannyian, nyomjátok meg a kis csengőgombot, mert az ad egy ilyen kis hangot, egy pling, és akkor mindig tudni fogjátok, hogy új videóval jelentkezem. Kommenteljetek továbbra is, kommenteljetek a kommentekről, kommenteljetek arról, amit mondtam, kommenteljetek egészen más dolgokról, ha akartok, kommenteljetek magatokkal, kommenteljetek egymással, kommenteljetek rám. Sziasztok!